Szakmai megbeszélésen vett részt a Nemzeti Agrárszaktanácsadási Képzési és Vidékfejlesztési Intézet küldöttsége az egyetemisták és főiskolások országos turisztikai találkozóján az EFOT-on. A hagyományosan minden évben más-más vidéki településen megtartott rendezvénynek idén Velence adott otthont. Én azt gondolom, hogy Velence nem egy olyan helyszín, amit ki lehet hagyni a fesztiválok sorából. EFOT is volt már itt többször, és azt is kell tudni, hogy azért, ahol az EFOT megjelenik, ott rövidebb időn belül egy kisebb fesztivál azért megpróbálkozik megtelepedni. Ez hol sikerül, hol nem, ilyen a Balatonszánd is, hiszen Zamárdiban egy EFOT-ot követően jött létre az egyik legnagyobb fesztivál Magyarországon. Lehet, hogy Velencén is lesz majd valami hasonló. Mi egy valamit őrzünk meg, hogy körbejárjuk az országot, és igyekszünk mindenhova elmenni, ahova meghívnak minket. Nagyon fontos, hogy itt nem csak a tájegység, aki dönt abban, hogy most meghív minket, nem. A fesztivál rendezési jogát mindig egy intézmény nyeri el, egy felsőoktatási intézmény. Tehát egy felsőoktatási intézmény és egy helyszín kooperációjához van arra szükség, hogy egy EFOT fesztivál megjelenjen. A szakmai megbeszélésen a NAKVI vezetői a Hallgatói Önkormányzatok Országos Konferenciájának tagjaival egyeztettek az együttműködés lehetséges területeiről, a vidéki fiatalok helyzetéről. A megbeszélésbe az Országos Egészségfejlesztési Intézet vezetői is bekapcsolódtak. Az intézmény még tavaly decemberben kötött együttműködési megállapodást a NAKVI-val. Mi alapvetően a nem fertőző betegségek megelőzésével foglalkozik, ha egy kicsit leegyszerűsítem. És ugye az, hogy az idősebb korunkra, vagy a felnőtt generációnak milyen betegségei alakulnak ki, az jellemzően azon múlik, hogy hol és hogyan élnek az emberek. És ez már fiatalkorban kialakul. Igazából már gyerekkorban azok a szokások rögzülnek, de fiatalkorban még nagyon sokat lehet rajta változtatni. Tehát a fiatalság az egy nagyon fontos célcsoportja az intézetnek, és ezen a helyen nagyon sokat el lehet érni ebből a célcsoportból. Ez igazából az indok annak, hogy mi itt vagyunk a helyszínen. Sajnos egyre kevésbé tudunk megjelenni, mert azok a források, amik lehetővé tennék, hogy az intézet a helyszíneken megjelenjen, azok csökkennek. Ezért azt az utat keressük, hogy meglévő szervezetekkel, akik jelen vannak, azokkal alakítsunk ki olyan együttműködéseket, hogy mi tudjunk szakmai tartalmat adni ahhoz, hogy ők vigyék a mi hírünket tulajdonképpen. Tehát most ez az az út, amit igyekszünk kiépíteni, hiszen egy ilyen kis intézet nem tud eljutni az országnak minden területére, ezért egy olyan partneri hálózatot akarunk kiépíteni, akik a mi együttműködő partnereinként képviselik ezt a területet, ezt az ügyet. Persze a fő hangsúly idén is a zenéé volt az EFOT-on. Fellépett több neves külföldi előadó mellett a magyar könnyűzene krémje, a tankcsapda, a hősök vagy éppen a belga.